Böjte Csaba vagyok, Isten második szolgája. A pápa mögött a második. Körbevettem magam fiatalokkal, sokkal jobban késztet az a két kis picsa gyermekáldásra, mint a mai világ. A világunk egyre szebb lesz. Úgy alakul a világunk, mint a világegyetembe, aminek a nap a középpontja, és körülötte kering az összes bolygó. A mi középpontunk egy szarcsomó, amely az állam, és körbekeríts mindent. Ha egyszer eljön a megvilágosodás, és hallgatunk az okos emberre, mint a gitárművész, akkor egy nap az ész lesz középponton, és a szarcsomó távozik az űr molekulái között. Messze van még ez a nap, messze van még. Rengeteg kicsire kell hoznom, hatalmas örömöt. El kell vinnem őket, csokoládét. Jó hír a hívőknek, megjátszottam a pénzüket tegnap este ruletten. Rossz hír viszont, hogy a 3 citrom, a 3 narancs nem gyűjt össze. Nem baj. Azért arra kérem önöket, távozás előtt, dobjanak valamit. Ma megalapozom a ruletten a szerencséjüket. Aztán távozzanak Isten áldásával.